Téli álmot hint a felhő, altatót a szél dalol. Olyan fényes pelyhet szitál, akárcsak fenn éjszakon. Tölgyes erdők szél ringatta ágai közt hó suhog, dideregve bújnak össze odvakban a mókusok. Karcsú fenyők zöld ruhája dunna alatt szendereg, gyöngyházfényű csillámpapla rejti el a kerteket. Csipkefodros felhők rojtján ékes holdfény andalog, fenyőfákat díszítenek odafenn az angyalok. Felhők fölött bandukolva a vén hold is láthatja, csillagfényből angyalhajat szőnek majd az ágakra. Minden fenyő új ruhája, fénylő áldott üzenet. Csillagcsúcsa azt jelzi, hogy kis Jézuska született. Decemberi éjszakában angyalkórus hirdette, hol találnak a pásztorok az újszülött kisdedre. Csillag volt a hírvivője, az adta a fényjelet, hol leli meg 3 bölcs a betlehemi szent helyet. Csillag fénylik, gyertya lobban, sóhaj száll az ég felé, minden lélek csodát remél, szent karácsony éjjelén.